Az ozongenerátor használata autóban. Indítsuk be a motort. Majd állítsunk be közepes ventilátorfokozatot a felső részre irányítva. A belső keringésnek mennie kell. A klímának nem, az kapcsolt ki nyugodtan. A hőfokszabályzat középső értékre állítsd és nyisd ki a légbefúvók lamelláit. Húsz perces időtartam egy személyi autóban elegendő, ügyelj rá, hogy senki nem maradjon bent. Körülbelül egy óra után kivehetjük a készüléket. Ennyi idő alatt kifejtette a hatását. Végül nyisd ki az ajtókat és szellőztesd ki alaposan.